Jaj. Tanulós. Robbant végig, mert akkor mit tudsz? Ja, most mire lőnek pont, de már rájön, ennek értek. Vicces. Azt a kurt. Elraktám keresztbe. De vagyok! Amíg is jó, de vagyok! Látodom a futbat, mint az autóban. De faszom. Verseny? Hát, elég szart. Nincs is verseny, csak néha megy egy kocsi. Jók az autók? Amúgy? Hát jó, jó, van egy láda, egy kettő. És mire számítasz a mai versenyen? Lesz csapatás? Abban az biztos lesz. És köszönjük szépen! Hozz egy pár gumit, mondom! Valamikor hallod, Dodó, nem megyünk föl Komlóra? Nem megyünk föl Komlóra a gumikért? Ugye most befér az összes. Elhozunk egy párat. Milyen párat az összeset elhozni, bazd meg? Integessé, Peti! Lugács Péterhez térünk vissza ismét. Péter, száradt a pálya, mi a véleményed róla? Hát szerintem jó lesz ez majd délután. Addig nem olyan száraz, mint a por. És az autókról mi a véleményed? Egyre jobban haladnak, nem? Ja. Nincs jó kocsi, ez a baj. Csak láttam, hogy itt a gumiknál valamit matattál, esetleg pályabíró, vagy te is? Hát nem, csak néztem, hogy jobb lesz a zérjel. Értem, te a saját felhasználásra próbáltál itt eltulajdonítani. Össze van drótozva. És az baj? Nem, mondjuk is van olyan kocsi, hátra egy oldalra kell kettő, úgyhogy nem. De buszra még jó lesz. Köszönjük szépen a riportot, majd még visszatérünk.